reggelt, Rikári vlog. Nem tudom, látszik-e, 3 óra 53 perc, és Rikári van olyan elvetemült, hogy elindul ilyen korán videózni. Augusztus 17-e van, 2024, most úgy jelentkezem be, mint Becski András szokott. Ő szokta bemondani a dátumokat, meg az időpontokat, de hát ez most a mai videó témája tekintetében fontos, hiszen arra pályázom, hogy én legyek az első utas a meghosszabbított 75-ös trollibusz vonalán. Úgyhogy most megyünk az éjszakaihoz, a 909-eshez, és becélozzuk a meghosszabbított 75-ös trollibuszt. Ugye Kőbányán van a trollibusz garázs, viszont Kőbányára a Kőbányát határoló, a 10. kerületet határoló utak kivételével nem jár trollibusz, csak ugye garázsmenetben a kőbányai trolli garázsba, és mostantól ez a dolog megváltozik, ugyanis a 75-ös trolli az Kőbánya alsó vasútállomásig, vagy onnan fog közlekedni, kinek hogy tetszik jobban. Úgyhogy most sétálunk itt a 909-es éjszakaihoz, és megcélozzuk a trolli végállomást és az első járatot. Itt ilyenkor még nem is jár villamos, de hát dehogy nem. Ugye a kiálló hosszú kaf az 1-esre, erre megy a déli szakaszra, hiszen az 1-es villamos középső szakaszán most vágányzár van. Kicsit korán értünk a megállóba, de már elindult az autóbusz a Deák térről. Ugye onnan indul a 909-es, most épp a Kálvin térnél tart. Hát megvárjuk. Ilyenkor azért az éjszakai az kicsit jobban halad, mint a 9-es szokott napközben. A villamos sem aluszik. A Baroskocsi színből is állnak ki reggel a szerelvények. Hát itt gondolom valamelyik 28-as vagy 37-es. 28 ára. Érkezik a buszunk, és akkor felszállunk. Hát ilyenkor hétvége éjjel igen kihasználtak az éjszakaik. A 909-es útvonalának érdekessége, hogy a nappalihoz képest letér egy kicsit a Kőbányai útról és hosszabb útvonalon közlekedik, már betér a Pongrác út felé, a trolli garázs felé. És itt a Könyves Kőbányainál ugye kétszer áll meg, feltéve ha van le- és felszálló utas, most a második alkalommal nem volt. A trolli garázsnál vagyunk, és minden bizonnyal már készülődik a trollibuszunk, hiszen 14 óra múlva indulása lesz Kőbánya alsóról. Megérkeztünk a Ligettérre, itt fogunk leszállni, és a futárban már azt láttam, hogy érkezik itt mögöttünk a trollibusz, már elindult a garázsból. Úgyhogy hát nem először jár itt Kőbánya alsón trollibusz, mert el kell árulnom, hogy annó még valamikor tavasszal egy ilyen próbameneten voltunk itt, még akkor ugye BKK-s voltam, és akkor úgy volt, hogy majd én fogom csinálni a menetrendjét. Szerencsére ez a dolog, ez megváltozott, és már nekem ebben a dologban nem volt benne a kezem, bár bizonyos simításokat végeztem rajta. Kőbányán nem jár trollibusz. Fogd meg a soron!
És akkor érkezik a troli, és tényleg én leszek az első utas, ha így halad. Itt az utas tájékoztató hirdetmény, a megállóhelyi laptárba tanúskodik róla, hogy mától innen trollibusz közlekedik, ugye ugyanúgy a Jászai Mari térre, mint korábban, csak ugye hosszabbított útvonalon. Most minden második jön el idáig, és létesült egy 75A, ami a régi 75-ös vonalán közlekedik. A hétvége révén a 75-ös az ugye első ajtós. Vegyük fel a nagy pillanatot, hogy felszállunk. Rikári, mint az első utas, de egyébként nem én szálltam fel elsőnek, mert van itt egy kollega, aki fotózik. Akkor elmondom azt is, amíg nem indulunk, hogy ez a járat ugye úgy jöhetett létre, hogy gyakorlatilag ma már a trollibusz állománynak egy jelentős hányada, a nagyobbik hányada, főleg a csuklósnak, az önjáró képes kocsikból áll, és hát papíron 4 kilométer gyakorlatilag többet is tudnak önjárni. Így ennek megfelelően történtek az elmúlt években hálózatfejlesztések, és ezért tehát fontos cél, hogy az elektromos járművek aránya a közlekedésben növekedjen, ezért jönnek létre ezek a hosszabbítások, és természetesen amelyiknél beválik, ott tervezik a vezeték kiépítését is. Egyébként, ha jól tudom, akkor erre is megvannak a tervek, hogy a felső vezeték kiépüljön. Egyébként azért is volt praktikus ez a hosszabbítás, mert a Pongrác úton egészen a troli garázsig megvan a felső vezeték, tehát ott vezetéken tud járni a troli, és csak onnan ide Kőbánya alsóig kell önjáró, akkumulátoros üzemben közlekedni. Egyébként mondjuk azt hozzáteszem, hogy azért itt többszöri áramszedőkezelés, meg ilyenek vannak, de hát nyilván, hogy ez majd idővel oldódni fog, hogyha beválik az útvonal, akkor ki fogják építeni a váltókat és a szükséges vezetékeket. No, hát várjuk az indulást, és nem sokára megyünk. 3 perc van indulásig. Természetesen egy SST 18-assal fogunk utazni, mi mással. A GVM az ugye nem tud erre jönni. És akkor indul az első járat. Itt nem tud kifordulni a trollibusz, ezért itt meg kell kerülni a teret. Kicsit itt oda-vissza fogunk közlekedni. A következő megálló Kőbánya alsó vasútállomás. Ugye Kő alsó vasútállomással indultunk, de még egyszer megáll majd a trollibusz, ugye a Pongrác úti oldalán a csomópontnak. Van egy ilyen kis forduló. Jó szűk íven kell fordulni a trollinak. Hát ez nem újdonság, hiszen a belvárosban is így van. Akkor az újdonsült végállomást láthatjuk, ami csak ennek a 75-ös trollinak új, a többi viszonylag már régóta itt közlekedik. És üdvözöljük Pintyőke Zsoltot, aki itt lakik nem messze. Jobbra és még egyszer jobbra.
megálló Hős utca. Hírhet Hős utca következik, de hát most már egyébként az a hírhet rész az ki van övítve. Most itt megálltunk ugye áramszedő kezelés céljából. Nem szállt ki a járművezető, úgyhogy ezek szerint telepítettek ide lepkét, vagyis áramszedő terelőlemezt, és már megyünk is tovább vezetéken. Itt fordulunk rá a Kerepesi útra. Tulajdonképpen kihagyunk egy megállót, mert a vezeték kialakítása miatt itt nem tudom mi a neve ennek a megállónak, de itt nem tud megállni a trollibusz. És a Puskás fog következni. Az én utam most idáig fog tartani, hiszen csak az új szakaszon szerettem volna utazni. Már érkezünk is a Puskáshoz, megnyomtuk a leszállásjelzőt, és hát most itt az első járaton olyan túlzott érdeklődés nem volt, ugye ketten videósok voltunk. Hát szombat 4 óra 32 perckor, ezek szerint egyelőre nem sokan szeretnének utazni Kőbányáról a Jászai Mari tér felé. De mi utaztunk. Ugye bemondja, hogy rövid ideig várakozunk a megállóban, erre azért van szükség, mert hogy ugye a kiegyenlítő idő miatt, hogy a 75A-val egyenletesen tudjon közlekedni, ennek főleg hétköznap csúcsidőben lesz komolyabb jelentősége. És már megy is tovább a trollibusz a Jászai Mari tér felé. Innen ugye a 75A is közlekedik. Amúgy ugye a 75A-n továbbra is tudna GVM trolli közlekedni, ugye Ikarus 280T GVM a 75-ösön járt, illetve iskolai menetrendben, tehát normál alapmenetrendben hétköznap egy kocsi, csúcsidőben, kétrészes Fordában, kétrészes számban. És a 75-ös A-ban tulajdonképpen most is tudna közlekedni, és egyébként annyi kulisszatitkot elárulok, mert ennyit még tudok róla, bár nem én csináltam, de úgy készült a menetrend, hogy külön-külön is ki lehet adni, hiába egy menetrendben van a két vonal, de hát valószínűleg úgy lesz, és úgy készült a kiadás, de abban még benne volt a kezem egy picit, hogy igazából a 75A-ra ne menjenek GVM-ek, mert hogyha összeborul a vonal és össze kell valamiért forgatni, pótolni az egyiket a másikból, akkor ugye a GVM az nehezen tudna önjáró üzemmódban közlekedni. Na hát én közben itt tulajdonképpen felvettem, amit fel akartam, és itt befejezem a forgatást. Ugye az egyes villamossal, a kombinóval most nem megyünk hazafelé, mert hogy az csak idáig közlekedik, abból az irányból, én meg abba az irányba közlekedem, úgyhogy azzal az egyes villamos pótlóval fogok távozni a helyszínről. Én nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ott is megy valami trolli. Az hova megy vajon? Lehet, hogy 75A-ba jön garázsmenetből. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, nyomjátok meg a csengőt, hogy értesüljetek a legújabb videókról. Ha annyira tetszett, akkor pedig csatlakozzatok csatornatagnak, vagy más módon támogassátok a csatornát. A támogatások linkje a leírásban található. Rikári voltam Budapestről. Sziasztok! Tschüss!